Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Ezúttal házi nyokkit fogunk készíteni, ami sokkal puhább és finomabb, mint a boltban vásárolható, ráadásul ennek az alapanyaga most nem a sima krumpli, hanem édesburgonya, más néven batáta. Nekünk ez most hús mellé készül köretnek, de különböző szószokkal, sajttal, önálló ételként is megállja a helyét. Tartsatok most is velünk! Azzal indítunk, hogy ezt a két hatalmas szem batátát, ami egyébként együtt 1 kilogramm, több helyen megszurkáljuk, így kerül be az előmelegített sütőbe 190-200 fokra alsó-felső sütésen. Azért nem felkockázva főzzük meg, mert ugyanúgy, mint a normál krumplinál, az a célunk, hogy minél kevesebb vizet tartalmazzon a zöldség. Ez a két nagy szem batáta nálunk majdnem 1 óráig sült, a szúrás próba fogja eldönteni, hogy belül is puha-e. Tulajdonképpen a sütés a legidőigényesebb, ha a batáta már puhára sült, utána felpörögnek az események. Amíg hűl egy kicsit, megmutatjuk a többi hozzávalót. A megsült édesburgonya immár csak 80 dekagramm, szükségünk lesz lisztre, 40 dekát készítettünk ide, a tojásnak csak a sárgáját fogjuk felhasználni, és persze kell majd bele só. Az édesburgonya még egy picit meleg, de már hűlt annyit, hogy elkezdhetjük lehúzni a héját, így, hogy megráncosodott, nagyon könnyen lejön. Szépen megtisztítottuk a batátákat, ezután villával össze lehet törni, vagy mint ahogy mi is tettük, egy krumplinyomó segítségével áttörni. Már itt a nyomásnál is látszik, hogy ez bizony több vizet tartalmaz, mint a rendes krumpli, úgyhogy egy kis cselhez kellett folyamodnunk. Textilpelenkába tettük, és kifacsartuk a felesleges folyadékot. Ha nedvesen hagytuk volna, a világlisztje nem lett volna elég ahhoz, hogy összeállítsuk a nyokki tésztánkat. Az édesburgonya még így is több folyadékot tartalmaz, mint a hagyományos burgonya, úgyhogy mindenképp több liszt felhasználására lesz szükség. A lisztágyra tett batátapürénk kap egy jó púpos teáskanál sót, ismét megszórjuk liszttel, és rácsorgatjuk a tojás sárgáját. Adagolunk hozzá még lisztet, majd egy habkártya segítségével tereljük össze, hogy utána majd kézzel is tudjunk vele dolgozni. Addig adagoljuk hozzá a lisztet, amíg egy összeállt, kezelhető, de még lágy tésztát nem kapunk. Itt már látszólag összeállt, de még kívül is lágy a tésztánk, úgyhogy muszáj még adagolni hozzá a lisztet. Ez már az utolsó adag lisztezésünk, venne még fel többet is a tészta, de akkor a nyokkink túl kemény lesz. A tészta belül még mindig lágy, ez nem is baj, hiszen a nyokkinak való tészta nem kemény. Csak addig folytassuk a lisztezést, amíg meg nem érezzük, hogy már tudjuk darabolni. Nekünk az odakészített 40 dekagramm lisztet szinte fel is vette. Egy habkártya segítségével 4 részre osztjuk, és a vágás mentén is látszik, hogy belül még enyhén ragacsos. A vágást és utána a darabolást is mindenképp lisztezett felületen végezzük. A kis hurkákat elkezdjük sodorgatni,
egészen addig, amíg újnyi vastagságot nem kapunk. Késsel kis párnácskákat vágunk, aki szeretné, a kezével még megsodorhatja, vagy villával adhat neki mintát, de mi ezzel a formával tökéletesen megelégettünk. Ez a nagy tálcányi mennyiség, fél adag, mehet is be a gyöngyöző vízbe. Másfél teáskanál sót adunk a vízhez, ami nem kell, hogy lobogjon, elég, ha épp hogy csak megindulnak az apró buborékok. Ebbe a vízbe dobáljuk bele a párnácskákat, érdemes egy löttyintésnyi olajat is tenni bele, hogy biztosan ne tapadjanak össze. Ahogy feljöttek a nyokkik a felszínre, adunk nekik 2 percet, és már szedhetjük is ki. Nézzétek csak! Főzés közben sem veszítette el ezt a gyönyörű, narancsárga színét. Innentől 2 út lehetséges. Az egyik, hogy a leszűrt nyokkit azonnal tálaljuk, a másik, amit láthattok is, hogy egy kevés olvasztott vajon a nyokkikat még átforgatjuk. Kap még egy csipet sót, és aki szeretné, egy kis vágott zöld petrezselyemmel is díszítheti. A videó elején említettük, hogy ez köretnek készül hús mellé, és ez nekünk most bizony a lioni karaj, amelynek a kicsit édes, kicsit pikáns szafját csurgatjuk most az édes burgonyás nyokkira. De a nyokki sajttal, sajtszósszal, paradicsomszósszal, tejszínesen és számos más változatban húsmentesen is nagyon finom. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok! Ha a videó nézése közben az édes burgonyás nyokki mellett esetleg a lioni karajhoz is kedvet kaptatok, a csatornánkon annak az elkészítését is megtalálhatjátok, rengeteg más finomsággal együtt.